Sziasztok, srácok, ebben a mai videóban. Láttam, hogy senki nem lájkolta az előző Grover Gardenes videómat, de remélem, hogy ma tök sok vicces minden lesz a Grover Gardenben, szóval majd megpróbálom, szerintem megpróbálom beállítani úgy, hogy senki ne lépjen be, de be van állítva úgy, hogy senki ne tudjon hozzám belépni, az akkor biztos, hogy senki nem fog hozzám belépni. De láthatjátok, hogy bejött a Grover Gardenben az új update, most egy pár szó lesz, valami vicces dolog, vagy nem, de majd látjátok, hogy a dagat malact etetjük. Ennyi lesz a videó, hogy látjátok, hogy a dagat malact etettem. Így. Ez kilépek. Ez ennyi a videó. Szóval értitek? Én mondom, rövidre próbálom. Várjatok egy picit, srácok. What the hell? Na. Bro, what the fuck? Még itt vagytok? Itt vagytok? Meg kell néznem. Mi a fa? Hogy még megy. Ha szeretnétek, hogy legyen Minecraftos videó, akkor a új szorcomba szóljatok. Ha akartok valamit. Jó, és fel fogok tenni egy kérdést, srácok. Majd ki fogok tenni a izéból egy kérdést, hogy ha csinálok Minecraftos videót, mit építsek, és mivel játszak a Robloxon. Na akkor srácok, ha még itt vagyunk, joinoljunk és megetetjük azt a kurva dagat malaczt. Itt tört a lábam, baszki! Na, itt vagyunk. Srácok, szóljatok, ha leállt a videó, mert akkor elköszönök. Szóval itt vagyunk. Menj az inventorimba ezek a szarok. Mennek a szarok az inventorimba. Csak tudjátok, mint az előző videóban és más videókban nagyon szokott bugolni a játékom. Amikor megy a videó, de most is bugol nagyon a játékom, de ebben ne foglalkozzunk. Azt hittem, hogy van dafodil. De a dafodil azért ritka ócskaszág. Tök kurva nagy mushroomom van. Ez az első bajom. Nem tudom eladni a kurva nagy mushroomomat, mert szíveckész. És a szíveckét le tudom szedni. De az a baj, hogy trillióm van. Láthatjátok. Ez most vagy billió még, vagy 3 trillió, mert a friendem adott. Peti, ő is egy videóztak, annyira őt nem ismeritek szerintem.
Ő a Minato, az a neve, hogy Minato. Ha be akarjátok friendelni, akkor írjátok be azt, hogy Minato és ennyi. Már a friendetek. Amiről beszéltem, etesszük meg azt a kis dagat malacot. Etesszük meg a kis dagat malacot, ha ő nem fogadja el. Ő nem fogadja el. Jó, igen, nem fogadjam el, mert ami nincs effekt. Amúgy én ebből raktam effektet, de nincs rajta effekt. Mindegy, az a kis szótány, vagy mi a fasz az. Nem adott semmit. Borítget kér a kis hülye. Borítgetet kér a kis hülye. Wow, de szép vagy, malackám. Ja, hogy ez szép. 4/4 feten van. Bodalies pepper. Oh my gimme zibi da, oh my gimme di, no minuza ma gimme dovi du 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 du. Mindegy. Kakaó. Wow, de szép pepper! Ezt ti is látjátok? Ez fura, hogy egymás mellett vannak. Na, van nálam egy rainbow pepper, vagyis egy meteorit Winstrux Frozen Pilsoma. Ha ez a srácok, ha szeretnétek ez a videó egy picit kevés, ha szeretnétek srácok, akkor most ez a Grova Garden egy picit fog tartani, aztán jön a Rainbow Friends, ha szeretnétek, és utána megdorszozunk. Nem tudom, hogy ki akarja, de... Ennyi pénzért megvegyem ezt a Glasgow McCrattet. Van billió, vagy trillió. Ez vagy billió, vagy trillió, nem tudom. Ezt most megvegyem. Ennyi pénzért. Nem fog elfogyni a pénzem, de nem veszem meg, mert ezek csak szarok. Na nézzük. De miért van tipp a játékból? Ez a kérdés. Kösz. Fasz játék. Kaptam még hozzá 990-át. Ja, és majd ha szeretnétek és start a videó, akkor majd játszunk ebben a fura játék. Hány százalék? 30-on vagyok. 30%-on vagyok, remélem, hogy nem fogok lemerülni. Ha esetleg lemerülök, akkor tényleg vége a videónak, de szerintem nem fogok lemerülni, mert ez új töltő, tegnap mert a másik töltőt valahogy összebasztam, pedig szemét csináltam vele, és mindig lemerül attól a töltő miatt, mert nem volt jó. Srácok, megmutatom a másik farmomat nektek, és aztán kilépünk, jó?
van. Nekem nem tetszik a farmom. Ez a farm nem tetszik nekem, mert itt kiszedtem az összes gulyászleveszes ferikét. Gulyászleveszes ferike? Ebből mióta van már 2? Itt van a sugarglazem, ez a fura pici fánkocka. Barna, a barna az olyan színű, mintha befosztál volna, igaz, srácok? Igaz, srácok, hogy a barna az olyan színű, mintha befosztál volna? Hogy foszol egyet, és aztán vége neked, mert meghalsz. Want to save me inventory? Nézzük meg, mi jött be. 2 extra. Solve me the egg soup. Come on, egg, amúgy ez jó. Jó. Come on, egg, az jó. Jó, szuper, jó. Egy picit gondolkodok, hogy ezt most megvegyem. Ezt a középszőt. Oké, megveszem. Hozzá még 2 fákját. Komon eget. Nézzük meg, hogy hány perckor jön be az új update. Jó, nézzem. Azt jól látom, hogy valami volt. Van pepper, baszki! Van pepper! Az a pepper... Jó nagy. Jó. A pepper az jó amúgy. Végre valami jó bejött Valami jó jött. Legalább nem a dagat szar malactól kapok szarokat. Hanem ezen van effekt, fogadd el, baszki. Fogadd el, te rácáló valami hernyó. Jaj, szólnak hernyók, azt szedjük kába. Mit kapok? De ez most komoly. Ez most komoly. Kaptam egy hotdog. Mi a szó? Kaptam egy hotdog kutyát. Ez megéri? Srácok, ez a hotdog kutya megéri? Nekem nem éri meg. Azt hiszem tudom, hogy mi az értelme ennek. Ebből már van valamelyik 2. Ne foglalkozzunk vele. Mindegy, nézzük meg, hogyha valami bejött, akkor nézzük meg, hogy itt is jön be egy jó valami. Egy jó. Egy jó. Kár, hogy ilyenkor kell bugolni a játékomnak, mint a Vacki Jacksonnak. Nem tudom megvenni. Magnifier az mindig van. Most még nincs. Ez megy a inventorimba, ez a fura hotdog kutya. És ember. Láthatjátok, hogy a trillionból, vagy a billionból szereztem egy még több helyet, ezért azt el tudtam ültetni bármit, amit csak akartam.
De minden eventben volt minden szugarapel, minden jó, ezért megvettem. Mi ez a herő? Jól láttam, semmi jó nem jött be. Ha visszatérnénk ide. Majd visszatérünk ide a Grova Gardenbe, srácok. Srácok, visszatérünk ide a Grova Gardenben. Most akkor játszunk Rainbow Friends-et. Szetet. Ez egy izomszetet. Nem válaszoltok. Nem válaszoltok, srácok. Nem válaszoltatok a cetemre. Mindegy. Addig játszunk Rainbow Friends-et. I tell you that I like you well, I don't, 'cause I'm not sure. Rainbow. Itt van. Itt van Rainbow Friends. Otherworld. Remélem, hogy akkor ez, ha Otherworld, akkor remélem, hogy... Figyelj már, Réka, hogy tudom elmenteni, vagy mi a szart kellene csinálni, ne tűnjön el. Mindegy. Mert írt az Ács Éva. Az az izé. Tudom. Megkaptam egy ilyet, ez a Google. Google. Mindegy. Nem tudom, hogy ez most itt érdekes-e, vagy nem. Ez csak az, hogy felveszem. És akkor írta... Srácok, kijátszuk mind a kettő részét. Van egy pro ízém. Itt vagyunk még? Itt vagytok. Mit szöksz ki? Azt a papírt, amit kaptál, azt meg kéne keresned, hogy lássam, hogy mi a fasz kell vinni. Indul a játék, ember! Jó, srácok! Remélem, hogy én skippelni fogom. Skippelnünk kell, srácok. Szép törköt. Sebes a szád? Add oda, hogy menjek el viccére. És akkor most mindig csak így fogok tőle kapni egy e-mailt, azt ennyi? És ezek mik, amik itt vannak? Ezek